Liszt év lévén, ahogy mondani szokták, még a csapból is Liszt folyik, és ez tulajdonképpen egyáltalán nem baj. Van róla mit beszélni, van miről emlékezni az ő életműve kapcsán. Én nem is tudom, hogy egyáltalán van-e még ekkora hatalmas életműve bárkinek is a zenetörténetben. Annyi mindenfélét csinált Liszt. Igen, én azt gondolom, hogy azért abban az időben a polihisztorság mást jelentett. Liszt volt az első megasztár. Gyakorlatilag azt hiszem, hogy a zene minden szegmensében tevékenykedett, a művelt világ minden kis zugában ott volt, alkotott, cselekedett, és hát nem kis életművet hagyott maga után. Tegnap erre az interjúra készülve futólag átnéztem csak az én birtokomban levő zeneműveket, amiket Liszt komponált. Ez olyan iszonyatos mennyiség, olyan módon lefedi tulajdonképpen az egész 19. századi alkotóművészetet, és újra feldolgozza, hogy én szerintem nincs is olyan jelenség a zenetörténetben sem, aki ennyire figyelt a kortársaira. Beszéljünk egy kicsit arról az ívről, amit bejárt Liszt a pályáján, a kezdetektől kezdve, amikor ugye az a hatalmas virtuóz robbanás volt, amit tulajdonképpen ő idézett elő egy-két más szerző mellett. Na de hogy idézett elő? Szóval Czerny még arról ír, hogy nagyon zavarosak a zenei gondolatai, kéztartása rossz, de ugyanakkor olyan tehetséges, hogy természetesen ingyen vállalja a tanítását. És azt hiszem, hogy amikor találkozott Berliozzal, Chopinnel, később Schumannnal, Mendelssohnnal, ezek a találkozások döntően befolyásolták, de még mindig nem olyan irányba, hogy masszívan az alkotóművészet mellett döntött volna. Hát persze el is tudom képzelni, ezek azért nagyon nagy egyéniségek voltak. Szóval nem véletlen, hogy például Liszt az első mazurkáját 1853-ban komponálja Chopin halála után. Mit jelentett egész pontosan ez az újfajta virtuózitás? Talán ezt meg lehetne mutatni egy kicsit. Én azt hiszem, hogy talán a liszti zongoratechnika, új zongoratechnika, vagy a zongorajáték megújításának gyökereit talán abban a szándékban kellene keresni, amellyel Liszt saját házi használatára átültette Berlioz fantasztikus szimfóniát, Beethoven szimfóniákat, egyéb zenekari és opera részleteket. Tehát gyakorlatilag ő kikutatta a zongora lehetőségei közül azokat a még nem használtakat, amelyek alkalmasak a zenekari illúzió megteremtésére. Beethoven szimfóniák esetében, mert azok voltak az első, szóval az volt az első igazán komoly nagy vállalkozás. Egy 6. szimfóniánál bőven elég, ha az ember eljátsza a hangokat. Persze úgy, hogy az valóban hegedűt imitáljon. Stb. Szóval itt a pedálnak, a faktúrának egy óriási egyensúly helyzete az, ami garantálja a zenekari illúziót. Persze mindez ösztönösen kell, hogy létrejöjjön, mert nem elég, hogyha az ember egész egyszerűen csak lelép egy oktávval. Például ez abszolút nem elég. Szóval ezt úgy kell megoldani, mintha valóban a bőgő hozzájönne, stb. Stb. De például egy 5. szimfónia kezdetének esetében mit csinál Liszt? Hozzátesz egy oktávot, ugye nem itt játszik a zenekar. De miután a zongora nem tud hangot tartani, tehát a minél mélyebb tartomány garantálja azt,
hogy ez valóban szonórus lesz. Megmutatnám még egy pár ilyen zenekar-zongora effektust, hogy mit csinált Liszt abból az egyébként újfajta hangszerből, ami nem kismértékben az ő hatására kezdett fejlődni Párizsban. Hát, hogyha csak arra gondolok, hogy milyen tökéletesen, most egy kicsit előbbre szaladok időben, mert hát Wagnerrel később ismerkedett meg, de hogyha például az Izolda szerelmi halálának az elején a zongorista nem tremolózik megfelelőképpen, a pedál használat sem megfelelő, akkor nem adja például ezt az illúziót. Nagyon meg kell választani a dinamikát, a kísérő szólamok és a dallam arányát, de ez azt hiszem, hogy ösztönösen történik. Illetőleg a folytonos kísérletezgetés ennek az áloga. És azt hiszem, hogy a fiatal Liszt gyakorlási periódusainak nagy része ilyesféle kísérletezgetésekkel telt. Az a fajta oktávtechnika, amit Liszt kialakított, tehát aminek lényege hát egyrészt az unisono oktáv, és az ezzel való dallamalkotás, vagy bizonyos formulák, például a szűkített futamok oktávban, aztán később, amikor rájött arra, hogy ezt kromatikus skála gyanánt is lehet használni. Tehát tulajdonképpen a kromatikus skálának csak a közepe igazi, a két széle vak, de mégis úgy hallja az ember így, különösen ilyen pedáleffektus révén, minthogyha ez egy valódi 3 oktávos kromatikus skála lenne. Szóval ilyesfajta megújításai Lisztnek azt gondolom, hogy nem önmagukért születtek, hanem egyszerűen igény volt rá, tehát a zenekari játék illúziókeltésének az igénye hozta ezeket létre. Chopin talán jogosan vetette szemére Lisztnek, hogy hát nem mindig azt játsza, ami a kottában van. De abban az időben, amikor szerzői jog még nem létezett, ez nem hiszem, hogy olyan rettenetesen fontos lehetett. Hát meg lehet a szabad fantáziának, a pillanat ihletének tekinteni azt, hogyha valamit másképp Hát csinál. persze, hát egy zeneszerző, aki állandó, élő, eleven kapcsolatban van a hangokkal, abszolút megengedheti magának más szerzők műveinél is azt, hogy esetleg maga képére formáljon bizonyos frázisokat, vagy a saját fiziológiai rendszerének, technikájának megfelelően alakítsa a zenei szövetet. Ezt egy igazán nagy szerzőtől senki nem fogja számon kérni. Igenis megértette Schumannt, Wagnert, Berliozt, Mendelssohnt és a többieket. Mennyire létezik az, hogy amit nagyon sokszor Liszt szemére vetnek, hogy ő magamutogató volt ebben a fiatal virtuóz korszakában, és a hatásra utazott. Milyen elemeket használt ő, ami miatt ezek a vádak érhetik? Vagy egyáltalán baj-e ez, hogy... Jó, hát be lehet fejezni egy darabot így, és be lehet fejezni így, stb. Hát azért, hogy mondjam, ez utóbbi, ez magamutogató, mert hát az a futam nem eszenciális jelentőségű, hát viszont állati jól lehet utána tapsolni. Hát persze ő kihasználta ezeket a lehetőségeket, de ezért senki hát nem... Hogyne, de olyan is volt, szóval ha valakiben benne van az a képesség, hogy a közönség jelenléte meg tudja sokszorozni az erejét, miért ne használja ki? Hát hiszen ez, mint később kiderült, gazdagon fizetett a kompozícióiban is.